Sziasztok, én Nyomkiller vagyok, és itt van velem Atomhalál, aki az előbb halt meg. És RTL Smart, aki ide jött trollkodni. Hello. Atomhalál van velem. Na, viszont én meghalok akkor így. Let's go. Baszki. Gyere arra a pályára, ahol én vagyok. Jó, várja. Beletrollkodjak a videóba? Nem. Na, egy vágás után következik a Atomhalálnak a pályája. Sziasztok, egy vágás után vagyunk, itt vagyunk csak ketten. Végre. Hogyha már megint ide jön trollkodni azok, akkor Mondhatja megint. easy pálya. És kiírja, hogy igen vagy nem. Meddig? Oké. Trollolololololololol. Ezt tisztán hallottuk. Anyádat, de basz. Haha, segítsek. Nem kell, én profi vagyok. Ja, látszik. Amit tudni kell rólunk, elég kezdők vagyunk. Okosan. 31-es szinttel kezdők. Baszki. Állj meg ott! Sikerül! Sikerült. Na, menjél be! Fuss! Menjél befelé, kisfiam. Ha. Ilyen lov. Ki? Te. Így is felbírtál jutni. Most legyek köcsög? Nem leszek köcsög. Kösz. Szerintem ez olyan 10 perces videó lesz köbe. Hogyha... Könnyű pálya. Ja. És most fog elmenni a netem. Nem. Az kell nekem. Gratulálok magamnak. Puff. Nincs. Na. Na ez az. És itt merre? Hát halál. Atomhalál. Ide hoztam a bubit barátkozni. A sarkára ugrok, nem ugrottam, és pápá. Könnyű pálya, ez minek sem van. Ja. Neked is így visszadaggol. Aha. A hangod. Nem a hanga. Hanem. Na, nem bírom megállítani a cuccot. Nem is kell. De én meg fogom állítani. Troll. Ez az. Sikerült. Így könnyebb, nem? Jó, menjél be. Engem meg hagyjál ott. Ez mi? Oké. Jó. Az ilyen hülye pálya volt. Trollkodjunk egymással. Mert én csinálok minden, nézd a profis. Nos, igen. Igen, trollkodunk egymással. Jó van. Inkább menjünk survivorozni. Nem, Tényleg csináljunk egy ilyen kis bemutatót. Transformers modok bemutatót. Hát mindenféle survival. Akkor egy vágás után találkozunk a bujócska szerveren. Jó. Sziasztok. Oké? Sziasztok. Itt vagyunk a bujócska szerveren, és én különös okok miatt meghaltam. Hát igen. Azt kell beírni, hogy egy pillanat, mindjárt bemutatom. Nézzétek, ezt kell beírni. Látjátok?
Sziasztok! Én Most, vagyok a hunyó. igen, most nem én vagyok a hunyó, az a lényeg. És lelöksz egy spirittel, nem? Azt hittem. Ha. Majdnem. Leestél. Ez durva komoly, majdnem lelöktelek a spirituális tuccal. Na, az úgy jól néz ki. És Most hát, lakok le nyilakat? igen, nyugi. És itt van atomhalál, és már csak én maradtam bent. Nézzük meg, hogy mit csinál szabad idejében. Közel vagyok hozzád? Nagyon nem. És most közeledek? Nem. És most? Nem. Szóval akkor te fent vagy valahol. Majd a videóba visszanézheted, hogy hol vagyok. És most közeledek hozzád? Nem. Akkor te sehol nem vagy. Mert már mindenhol, akkor te fent vagy. Ugye? Nem tudom. Akkor Trollalalalalala. meghaltam. És most én jövök. Eljött az Mi én időm. voltál? Tudtam, hogy az leszel. Hát akkor te vagyod. I'm the best winner. Itt van ez a gyönyörű pálya. És én vagyok a hunyó. Na, gyerekek, ezt úgy kell játszani, hogy megnyomjátok a kettest, és le kell rakni egy ilyen spirit cuccost. Így. És oda viszitek az egeret, ahova kell lesz a piros spiritnek hívják, cuccost. Vagy a nyilat. Így. Ez meg egy gombnyomás. Na. És így. Csak a nyilakat ti nem látjátok. Igen. Na, és itt kijöttetek, az evel lehet átalakulni, ahogy most bemutatja atomhalál. Mégse. Igen, megnyomjátok az et és átalakultok. Az mi volt? El se kaptál. Nekem is lag volt. Amúgy az egyik gyerek csak szólok egy fa. Egy ilyen havas fa. Oh, hello. Na gyere csak ide. Hello, I'm Jackie. Havas fa? Jackie Kennedy ola. Aha. Na meghalt? Meghalt. I'm the best winner. A te Aha. segítségeddel. Na igen, szerintem bújóskáról léphetünk tovább. Csak éhes vagyok. Ez volt a Tessék. bújóska rövid tutoriálja. De hogy is ez rövid volt. Ez rövid volt. Jógé. Most jön a Survivor. Vagy nem? Mi jön? Legyen a Dominate. Most következik a Dominate. A vágás után. Na jó, mégsem a Dominate. Még most trollkodunk egyet a sámánnal, de ezt fel kellett venni. Ezt muszáj. Na, bocs, hogy sok a vágás, de... Na. Bújj már belém te is. Írjuk azt, hogy nem kell. Azt írom, hogy nem kell. De látszik a neved, gyorsan bújj már el. Papa? Tü. Az mi? Azt vissza kell nézni. Az mi? Na igen, a Dominate meg a... Ez mi volt? Ugye? Na akkor megyünk a Survivorre. Jó, akkor mégiscsak a Survivor következik egy vágás után. Vagy mégse? Még De egy, egy vágás után. még egy 20 másodpercet bírjunk, Monkey. Aztán na. Na kész van. Jó van, egy pillanat. Ez lett volna a hidden sík, vagy mi ez? Ez a bújó.